Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi van vele. Ahogy szoktam, megkérdezzük, hogy mi van vele. És remélem, ti is érzitek ennek a finom világnak az illatát, már nyílik a gyöngyvirág, és ez meg egy ilyen élelő szegfű, és ez is virágzik. Mindegy, ilyenkor. No, megnézzük, hogy mi van ezzel a szeretett kedvessel, mit lehet róla jelenleg tudni, hogy van ő, hogy van, milyen gondolatai, érzései vannak, mi van vele, mit lehet róla tudni. Ezt kérdezem. Szomorúságot él meg egy számára fontos személy miatt. Na most ez a személy az lehet akár te is, de mindenképpen egy olyan személyről van szó, aki érettebb, bölcsebb, akár idősebb nála, de fontos az életében, az biztos. Ugyanakkor pedig olyan, mintha valamiféle remény lenne benne, hogy ez a fájdalom, amit ő megél, amit ő érez, ez átalakul. Itt most két dolog is jön közben, tehát hogy úgy alakul át, hogy ő el tudja engedni ezt a fájdalmat, vagy pedig végre jól alakulnak majd a dolgok, és akkor jó irányba változnak meg. Na megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt a szomorúságról. Mi van ennek a hátterében? Úgy látom, hogy itt lehet olyan, akinek ez a személy jelenti a vágyain továbbját, és ez a vágy, ez valójában szerinte egy kivitelezhetetlen, megvalósíthatatlan vágy, ami miatt ő aztán tényleg sokat ostorozza saját magát, és emiatt van benne ez a nagy szomorúság. De mindenképpen ez egy nagyon erős vágy. És akkor itt most megnézzük, hogyha ezt érzem most itt nagyon erősnek, ennek az energiáját, de nézzük a halálra, milyen változást remélő. A változást, amit remél, azt szeretné maga mögött hagyni azokat a gondolatokat, ami itt pénzzel és anyagiakkal összefüggő nyomasztó gondolatok, ami útjában áll az ő érzései szerint az ő reményeinek, és már jó ideje útjában áll. Na most, ha itt egy olyan személyről van szó, akit ő azért nem tud megfelelni neki, vagy azért nem tud hozzá közeledni, nem csak fizikailag, hanem így lelkileg sem, mert így az anyagiakban az ő gondolatvilága szerint nincs meg közöttük az összhang, vagy úgy értem az összhangot, hogy az elvárások távol állnak egymástól. Na, ebben az esetben lehetséges, hogy azt szeretné, hogy itt ne az anyagiak legyenek a dominánsak, hanem a találkozások, vagy az a szerencsés körülmény, ahogyan ők egymással el tudnak lenni. Tehát a körülmények olyan
úgy legyenek szerencsések, vagy úgy alakuljanak, hogy szerencsések legyenek, amikor csak ők tudnak egymással lenni, és ne legyen a fókusz, a hangsúly a pénzügyeken. Például, ha ez egy családtagról van szó, akkor azt szeretné, így hétköznapi nyelvre lefordítva, hogy szegényen is jól el tudjunk lenni egymással, és ne a pénzről szóljon az életünk. Itt most így röviden így is kifejezhetném, bár nem biztos, hogy így családtagról van szó, csak azt most így a legegyszerűbb meggondoltam, hogy kifejezni ezt a gondolatsort. Na megnézzük akkor, hogy ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan mit gondol, milyen gondolatai vannak, te vagy az esetleg itt, akire gondol, vagy valaki más. Na, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett kedvesnek a nézővel kapcsolatosan, hogy gondolkodik róla, hogy gondolkodik róla. Úgy gondolom, hogy a múltban nagyon jól, ő legalábbis úgy véli, hogy a múltban nagyon jó volt köztetek a kommunikáció, jókat tudtatok beszélgetni, vagy jól értettétek egymást, így is mondhatom, ami megváltozott, ami eltávolodást mutat. Lehet, hogy azért változott meg, mert változtak a körülményeitek, változtak a szokásaitok, az életviteletek, és emiatt ő nem biztos, hogy jól érzi magát, de nézzük itt a középen a halált, az mit jelent, milyen változás történt, ami ezt az egészet befolyásolja, az ő gondolatvilágát. Olyan akadályok jöttek közbe, amit ő saját magában fedezett fel tulajdonképpen, hogy rájött bizonyos dolgokra. Rájött arra, hogy ő esetenként akár veled kapcsolatosan is igazságtalan volt, igazságtalan kirohanásai lehettek, vagy igazságtalanul vádolhatott téged, és ez az eltávolodás akár ebből is fakadhatott. Minden esetre ennek köze van a jelenlegi állapothoz, az egészen biztos. Tehát ő valamiféle igazságtalanságot érzékel. Most itt nézzük meg a katonatisztet, hogy ez most itt milyen eltávolodást jelent. Én úgy gondolom, itt ez kifejezetten arról beszél, hogy olyan, mintha ő azt gondolná, hogy bármilyen érzések voltak is közöttetek, bármit is éreztetek egymás iránt, minthogyha fölsőbb hatalmak ezt nem nézték volna jó szemmel, és ezért kellett nektek külön válni, és ezért nem lehettek ti most így együtt, legalábbis az ő gondolatvilága így van, függetlenül attól, hogy jó volt régen. És ez csak az ő hitvilága, viszont ez mindenki 100%-osan az befolyásol, hogy ki mit hiszel, és ki mit gondol egy-egy élethelyzetről, és hiába akarnánk neki ezt mondani, hogy ez nem így van, hogyha valakinek ez a hitrendszere, ez a meggyőződése, akkor azon nem tudunk változtatni, és ez itt is így van. Na megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak ennek a szeretett kedvesnek a nézővel kapcsolatosan, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzései vannak, mit érez a néző iránt. Így nézzük, hogy mit érez a szeretett személy a néző iránt.
mit érez iránta. Én ezt úgy fordítanám le, hogy betegesen reménykedik abba, hogy új kezdet lesz köztetek. Egy új szintre emelhetitek a kapcsolatot, vagy újra kezdődik a kettőtök kapcsolata, vagy ha most éppen szakításban vagytok, akkor az indul újra, vagy egy új szinten folytatódhat, de mindenképpen itt ő azt reméli ettől az új kezdettől, hogy ez egy sokkal értékesebb, sokkal magasabb szintű kapcsolódás lesz, mint ami eddig volt. Megnézzük még ezt a hamisságot, mit jelenthet itt a végén ez a hamisság. Mint hogyha saját magát akarná meggyőzni arról, hogy ennek így kell történnie, mert különben el sem tudja képzelni, hogy lehetne másképp. Ugyanis, hogyha őszintén csak úgy alapban magába mélyed, akkor nagyon elszomorítja a valóság, és nagyon rosszul érzi magát attól, amit így magában lát, illetve a világ környezetében, a körülötte levő világban, és ezért van benne ez a makacs ragaszkodás ehhez az elképzeléshez, ehhez a reményhez, hogy nektek muszáj, egész egyszerűen muszáj újra kezdeni, muszáj egy más szinten folytatódni, ami sokkal értékesebb, sokkal jobb lesz, mint ahogy eddig volt. Na nézzük még a betegséget, hogy mi okozza itt a problémát. Megnehezíti a helyzetet, ez kétségtelen, az a helyzet, hogy a jelenlegi szituációban minden úgy félre sikerül, minden úgy félre megy, és hiába vágyik például arra, hogy kettőtök között legyen egy tartós kapcsolat, egy hosszabb távú tartós kapcsolat, mégis a körülmények úgy alakulnak, hogy nem tud összejönni, mert mindig történik valami olyan dolog, ami aztán ezt a tartós kapcsolatnak a meghiúsulását eredményezi, és tulajdonképpen ez őt bizonytalanítja el leginkább, ezért is lehetséges az, hogy ő úgy éli meg ezt az egészet, hogy muszáj ennek megtörténnie. Tehát, hogy ilyen, mint hogyha a saját magát szugerálná, hogy nem maradhat így ez a kapcsolat, nem végződhet ilyen módon, hogy így semmi nem jön össze kettőnk között, hanem itt muszáj megújulni érzelmileg a kapcsolatnak is veled összefüggésben, és muszáj gazdagabbnak lennie tehát az érzelmi gazdagságot értem itt alatta, hogy egyszerűen tényleg mint egy ilyen önszugerálást úgy érzékelem, hogy ő ebbe kapaszkodik most, mert mint ahogy itt mondtam, mert hogyha csak úgy belenéz a valóságba, a valóság szemüvegét rakja föl, akkor egyszerűen sírnivaló az, amit ott lát, de ő nem azt akarja, hanem ő ezt szeretné, de nagyon veled kapcsolatosan, és határtalan a hite is, úgy látom, a reménye. Nagyon-nagyon bízik ebben. Na, de megnézzük, akkor mire számíthat a néző a következő néhány napban egy
hétben, ettől a személytől, tehát hogyan fog alakulni mégis ez a kapcsolat. Lássuk akkor azt, hogy hogyan fog alakulni ez a kapcsolat a következő néhány napban, egy hétben legfeljebb. Mit tudhatunk meg, hogyan alakul következő néhány napban, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat. Érdekes, hogy itt megint ugye az elején, meg itt a végén kijött az özvegyasszony, és közben nem nagyon volt itt. Tehát én azt gondolnám, hogy a következő néhány napban számíthatsz arra, hogy ő valamiféleképpen megkeres téged. Ez lehetséges, hogy telefonon, személyesen, de leginkább ilyen valamilyen kommunikációs eszközön keresztül keres meg téged. Mindenképpen azt érzem itt, meg azt is, hogy valójában ő fél attól, hogy itt nem lesz előrelépés abban a dologban, amit az elején láttunk, hogy továbbra is megmarad ez az üresség, az a semmi, ez az űr, akár köztetek is, de megnézem, hogy akkor mit jelent itt ez az özvegyasszony. Nagyon érdekes, hogy mit mutat, vagy ki ő, mi ő. Ő lehet, hogy nem te vagy, hanem valaki mást akar itt jelölni, mert azt mutatják, hogy itt egy érzelmi eltávolodás az, amin ő nagyon sokat gondolkodik, és mégis ott van az, hogy a lehetőség, hogy a félelem abban, hogy itt ez olyan nagyon hatással lesz a kettőtök dolgára. Na nézzük itt a kevés pénzt. És tudja, hogy ezzel neked akár szomorúságot fog okozni, hogyha csak beszéltek, vagy ha még csak az sem, de olyan, mintha ő neki, ez a féltékenység, ez itt egy választóvonalat jelentene, hogy most vagy beszél veled, vagy elrendezi itt az életének ezt a részét, amit itt most látunk, még akkor is, hogyha ezzel neked valamiféle szomorúságot és fájdalmat okoz. Nézzük még a féltékenységet, hogy mit jelent itt ez. Nagyon-nagyon fontos az életében az, hogy ő úgy érezze, hogy ő bőségben van. Még nem tudja valószínűleg, hogy a bőség az nem a pénztől van, tehát ez a bőség érzet nem a pénztől jön, hanem a belső önmunka hatására alakul ki bennünk, és azért nincs meg ez az érzés, mert gyerekkorban nem kaptuk meg azokat a támogató energiákat, amire szükségünk lett volna, mindenkinek másra, teljesen más, és többnyire az úgy szokott kialakulni, hogy egészen más értékrendet képviselt a szülő, mint a gyerek, és így tovább. Tehát direkt úgy születünk, hogy amikor ez a feladat van, hogy ez a hozott karmikus leckénknek ez a része, akkor direkt olyan szülőt kapunk, akinek nem ugyanaz a szeretetnyelve, aki nem ugyanúgy fejezi ki a szeretetét, ahogyan a gyerek szeretné, vagy egyáltalán nem is képes a szeretetre, mert például egy olyan egyéb karmikus feladata van, amihez az csak gátolná őt, és akkor így a gyerek, akinek meg nagy szüksége lenne, nem kapja meg, és akkor így alakul ki ez a biztonságérzet hiánya, és így testesül meg, hogy állandóan a pénzt hajszolja valaki, hogyha
biztonságban akarja tudni magát, illetve mondjuk a családját, a környezetét, azt hiszi, hogy a pénztől van, és ezt, mivel nem tanítják így, hogy nem a pénztől van ez, hanem már onnan messziről eredeztethető ez a dolog, ezért nem is tudja a megoldást megtalálni rá, már pedig itt is ezt mutatják a lapok, hogy ő ezzel van a legnagyobb problémája, ezért van az, hogy legfeljebb csak kommunikálni fogtok, és nem nagyon lesz itt szemtől szembeni találkozás, de minden esetre az látszik, hogy ő nagyon-nagyon szeretne veled egy megújuló kapcsolódást, amire hát van esély, de elsősorban előbb magában kell rendet tennie a belsejében, a fejében, a gondolataiban, és feltételezem, hogy neked is hasonló dolgaid vannak, amivel meg kellene küzdeni, mert ö, biztos sokszor halljátok, hogy tükrözitek egymást, ezt tükrözik egyik a másikból. Tehát, hogyha ő neki ez a megoldandó feladata, akkor a társának, vagy akit párjaként, akire párunként gondolunk, nekünk is ugyanaz a feladatunk. Mindig az a megoldás, hogyha mi ugyanazt csináljuk, amit ő, mert ezzel magunkon is segítünk, meg rajta is. Hát remélem, hogy ez segít nektek most, segít abban, hogy meg tudjátok oldani ezt a kapcsolati nehézséget az életetekben. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket is. Mindenkinek minden jót kívánok addig, ameddig nem találkozunk. Sziasztok!